Heltai Jenő. Ballada a három patkányról. Ott, ahol a Ferencváros hinti báját szerte szét, egy pazar nagy pince mélyén három patkány éldegélt. Három patkány, három testvér, pajkos, fürge és bohó, s mint ahogy az ifjúsághoz illik, mindig éhes és mohó. Volt a kedves pince mellett egy csemege bolt, ahol csupa elsőrangú finom holmi volt. Egyszer éjjel a legelső fürge patkány útra kelt, hogy átcsempészen a boltból egy kis finom eledelt. Lábujjhegyen járt a polcon, elkerülve minden zajt, megevett egy adag sajtot, rá volt írva grói sajt. Föl is fordult azon nyomban, és lett belőle holt, mert a finom grói sajt az hamisítva volt. Második patkány bánatosan útra kelt, hogy átcsempészen a boltból ő is egy kis eledelt. Lábujjhegyen járt a polcon, mert a bölcs mindig vigyáz. Neki esett egy gyümölcsnek, rá volt írva ananász. Föl is fordult azon nyomban, és lett belőle holt, mert a finom ananász is hamisítva volt. A harmadik patkányt lesújtotta a dolog. Sírni kezdett. Nem élem túl, inkább én is meghalok. Egy magamban társak nélkül, így az élet mit sem ér. És hősiesen patkánymérget vett a boltban háromért. Ez a patkány ma is él még, hogyha meg nem holt. Mert a patkány méreg is csak hamisítva volt.